Tisztelt Donát Anna, biztosan hallott rólunk, hogy nem régen jöttünk létre a Globál Televízió, amely amerikai republikánus háttérrel rendelkezik, ők támogatnak, és szeretnénk önnel egy riportot készíteni arról, hogy a sikereiről, hogy miért nem csatlakozott eddig a pártunkhoz, illetve hát a jobb oldalhoz, ahol igazi hely lenne önnek, nem pedig ott, ahol gyakorlatilag a szavazóik még az Európai Parlamentbe se küldik, hanem valami melegebb égtájatra. Szeretnénk egy-két fontos kérdést feltenni önnek, hogy gyakorlatilag teljesen ilyen periférián élő emberekből hogy sikerült összeállítani egy pártot, hogy sikerült Cseh Katalint az Európai Parlamentbe bejuttatni, aki az első olyan képviselőnk, aki elérte azt, hogy a női intim termékeknek az adója 7%-ról 5-ről csökkent. Ezek mind olyan elidegeníthetetlen érdemek, amik önnel fűződnek, mint például Orbán Viktornak is van ilyen a békemenet, illetve hogy a pápát hívják meg milliárdos költségekből, hogy békét teremtsen, ezt tudja az egész világon méltányoljuk. Azóta egy kicsit úgy elkülönülünk a magyar jobboldaltól, de mivel hát a republikánusok azok nemzeti érzelmi fiatalok, akik nagy része Amerikában, hát nem mindenki, és hát szeretnénk közelebb hozni különböző pártok véleményeit és meghallgatni önöket, hogy kérem jelezze vissza az interjú szándékunkra a lehetőséget, és várjuk a lehetőséget, hogy mikor készíthetünk önnel egy interjút.